tenyésztésre alkalmas. When you're ready, you can start. Kocsiba. Nekem nincsen bajom. Nem vagyok ideges. Gyerünk. Viszont kurva szarul dobok. De az ideg, az alapot hiszem, azt majd az a Ne kiabáljunk, jó? Inkább ne. Azaz, gyerünk, jó? De hallod, ne, inkább semmit. A végén örüljünk csak. Igen. Mondjuk akkor lehet, hogy meg... Nem baj, de kurva jó. Gyerünk. Jó, ez kicsit durva. Hoppá. Idegeskedés, dzsindzsés futás. seconds. De nem szóltak neki. Nem. Ez automatikusan megy. Ó, baszki. Ez az gyerünk. Megvolt? Jó. Hol van a kutya? Nem látom a kutyát, látok, eltűnt a kutya, hol van? Nem látom, megvan. 30 seconds. A 30 az 30 másodperc? Igen. Oké. Ez jó volt, ilyet. Gyerünk. Jó. Ez jó. Majd meg nem tudok kamerázni. Bazd meg, de szép volt, gyerünk. Nem. 9, 8, Hívjad. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, time.